centrumát tartották. A császári erőnek a jobb szárnyát, azokat a győri sáncot tartották. A centrumban volt és a bal szárnyak pedig nagyjából a Pannonhalmak felé vezető út mellett, ott pedig a inszurgens nemesi lovasság állt föl. Látom közben a francia sereg beavatkozott és sikerült egy épületet is felgyújtani. Amúgy nem is kell nagyon csodálkozni, hiszen ezek a bizonyos ágyúk annak idején a mezei ütközetekben ugye kétféle löveget használtak. Az egyik az ágyú volt, ami tömörvazgolyót lőtt ki, látom az ellenség tömegébe. Másik úgynevezett tarac, aminek rövidebb, de sokkal nagyobb űrmeltű csöve volt, ebből robbanó gránátot. Időnként például a munkásra használtak a taracból kilőtt gyújtóbombát, ami éghető anyaggal megtöltött gömb volt. És ezek aztán rendszeresen a szalmafedeles, ügyfedeles házakat általános velejárója volt azoknak az összecsapásoknak, hogy a lakott területeken rendszeresen tűzütött ki. Most hát láthatjuk, hogy a franciák már ugye behatoltak a házak közé. Császári erők hátrébb húzódtak. És egy rövidebb közelharcra is sor került. Megnézzük a katonák felszerelését, akkor láthatjuk, hogy minden töltés előtt a tölténytáskához nyúlnak az oldalokon, ugye abba tartják a papírtöltényt. Hátukon pedig a szőrös borjúbőrből készült hátibőrön látszik, amiben a katona felszerelését hordozta. Ez egy annyira sikeres konstrukció volt a borjú, hogy még az első világháborúban is megtartották a hadseregek. Mint a korábbi koruk nagyon. Látjuk, hogy szép lassan nyomul előre a császársereg, megpróbálnak fölfejlődni, kiszorítsák a faluból a franciákat, közben a franciák előre hozták az ágyújukat is. Egy 4 pontos tarat, 4 pontos ágyú lesz, és azzal akarják megbontani a császár arcrendjét, eldőlt útalövét. A francia tüzérség egyébként rendkívül jól képzett volt, ami már csak annak is köszönhető, hogy Napóleon eredeti katonai képzettsége tüzértiszt volt.